Na szavaztak, most egy ijesztő játékkal fogunk játszani. Hát jó van, bazdmeg. Nem tudom milyen neve, Ádi. Köszönöm, Roland. Milyen neve, Ádi? Ez a Pesadelo nevű játék. Jó van, az ki. Pontosan. Tudom, Pityesz. Igen. És ennek a játéknak van intrója, de lejjebb kéne menni a hangot, mert ez így nem lesz túl jó. Okés? Akkor nem jó grafikát. Milyen ork? Present. Most hova Game designer. Yasia Macedo. Caio Luso Yasia Macedo. Yasia Macedo. Stefano Maglovski. Milyen hülye. Roberto Seatomo. Mexikói spanyol neveik vannak. Roldják. Várjatok, melyikre kell rámenni? Húha! Ez így már dilemma. Exitre nem? Ja. Jaj, ne az Enterre mentem rá. Az Exitre kellett volna. Ja, tényleg. Az jelenti azt, hogy játsz. Jaj, most megint... Akárhányszor elkezded a játékot, ezt a szart bemutatót meg kell nézni. Bace. Nem muszáj megnézni, Walter, ha akarod, be se kapcsolod. Az hát. Na, látjátok? És mi az a plusz jel ott középen? Az a célkereszt. Miért lőni is lehet? Nem lehet, de van. Hagyjuk, Walter. Vedd már fel, gyorsan! Ádi, le fog járni az idő. Addig amúgy még nem telik az idő. Majd meglátjátok. Egy ilyen szar. Milyen királylámpa van? Halljátok, ennek még nem is olyan jó azért a grafikája, de mindegy. Hát jó, mint a Minecraft. Nem kell mindig a Minecraftot fikázni, a Minecraft az tök jó játék. Minecraft meg direkt a grafikája, úgy Walter, a Minecraft az online legó, tehát nem lehet bejátszani. Most ez mi fos volt? Ja igen, Walter, hülye vagy te. Nem is értem meg. Hát még semmi, ezt nem is ott voltikám. Akkor mi volt ez a fos? Miért, hogy egyszer nagyobb lesz az a izém, egyszer meg ennyit lehet látni. Szarjál már egyet, Ádi. Új! Jó van! Megint kulás lett a képen, miért kettek? De ez női mozgó, Ádi! Na van! Fú, meg itt is az akkora csodát kiküldeni, amekkorát én... Ez a gyerek leköpte a laptopján. Nem baj! Hát, meggyógyul! Hát nem, többet sem fogok játszani ezzel a helyszínvel. Ádi, ez női WC, húzz innen. Jaj, mondjuk el, mert még bejön van. Na, mondaná valaki, mi a lényeg a játék? Kulcsokat kell gyűjteni, hülyedőnek. Ja. És mi a lényeg a kulcsnak? És mi az Ki kell nyitni bele az ajtót, Mi az szerintem. a lila fos? Te Tabi. Ja. Administration key. Most akkor menjünk az Administration roomba. Ez mi volt? Mit laggol vissza? Ez nem laggol, de lehet benne ugrani, örüljetek neki. Bassza. És ez jó valamire? Ez mi a fos? Szerintem ez valószínűleg széttégett a sinek között, hogy nem tudom mi lett vele, de az a lényeg, hogy megdöglött és engem nem Egy másik kovált. játékból futott egy ember, azt nem tudott megállni abba a játékba, azt átfutott ebbe. Eltévedt a gyerek. Kényelmes itt feküdni. Nehogy itt. És hallod, bemész a WC-be, azt elfut előtted egy ilyen fehér fos. De mi ennyi az egész, hogy néha-néha elfut egy ilyen szarottal? Meg néha utánat fut. Ja, mi úgy haltunk meg benne. Elmondtam. Na várjatok. Gondoltam Roland, hogy nem úgy Fel kell rakni ezt az 6. Milyen sorrendbe kell? Sárga, piros, zöld, kék. Sárga, piros, zöld, kék. 2 méterről el tudja forgatni. Mi van te meg? Ó, shift-tel tudok szaladni. Most már tudok szaladni, látjátok? Mi volt az a veresegő? Nem tudom. De fájni fog. És mikor lesz ez a visszaszámlálós hülyeség? Mindjárt számol vissza az a szar. Nos. Amúgy miért kapcsoltad be a generátort? Ha meg kell az áram, mert hülye vagyok. Az a lényeg, hogy kinyisd az összes ajtót. És volt valaki, aki ezt meg tudta csinálni? Ja, én is Itt ne csinálom. fordulj meg. Melyik? Mert mi itt haltunk meg legutóbb. Hát Nekünk szaladt. Hú. Hát jó van, de onnan... Az mi volt? Jó van, túléltük! Menj már innen! De még az a hang. Na. Már számol. Ne. Mami! Hát azt te is beszállt. Miért még lámpákat kell gyűjteni? Nem, Pikesz, de kicsit esztétikusabban kell izél nem, hogy megijedtem, mert amúgy meg... Imitálni?
Nem, Piti, ezt te irritálsz engem. Mikor, hol? Na menj már! Menj! Beszarultál, vagy mi van? De miért kell mindig a WC-ben? Ja. 2, 3, 3, 1 a kód. Jó van. Megjegyeztétek? 3, 3, 1. 2, 3, 3, 1. Ezt nem nehéz megjegyezni. Ja, de a Szefi még el sem tudta. Az a gyerek. Szefi nem is játszott Pezadelóval. De a izéből már abban az szlenderes játékban. 2, 3, 3, 1. Tényleg? Igen. Na végre bemehetek. Még egy kulcs? Még egy kulcs? Mi ennek kell ennyi? Az anyádat mond! Nem volt itt sem. Meg se szólad, de mindig. De Az is is ordítom. távolnák ma. Volt az én voltam, de mindegy. De Rolandus, ugye Roland? Ne tagadj. Jó van, jó van, jó van. Jó van. Még hány kulcs kell? Még egy kulcs kell, de Isten És mi kérlek. lesz akkor, ha meg lesz az Akkor... Az anyádat mond! Az installóját ma, hogy egyfolytában itt ki De ezt elcsorták a Slender-t, ezt a teleportálót. Nyugi, de a Slender nem szokott... Megvan a kulcs, megvan a kulcs. Kulci, Most mit kell kulcocka! Te kulcocka, mennyire napasz vagy tud? Megvan, most már leléphetek innen. Már csak meg kell izélni az izét. Gyerünk, nyisd ki az ajtót, gyökér, Gyuri, gyökér. Yes, megváltam a játékot. Ennyi volt. Túl profi vagyok, nem tettek róla, fiúkáim. Hát kivittünk egy horror játékot, ugye milyen királyok, hogy Ja, királyok. azért nem keveset csináltunk. Na, Adi, leállíthatom? Kapcsoljuk már, hogy Na, leállíthatom? Ja, csak bátor. komolyan.